Sziasztok! Na, gondolom, nem tudom már, melyikőtök mondta, de gondolom, hogy erre a minőségre gondolom, hogy ez a szépia, amiben most vagyok. És egy hírrel, mert nem bírom ki, írtó degenerált hír. Meztelenül az utcán. Egyáltalán miért font meztelenül? Nem értem. Majd megtudjuk mindjárt. Ritka látványban volt részük egyes váradiaknak tegnap reggel. A Dácsia sugárúton meztelenül sétált egy férfi. Csak papucs volt rajta, így kószált a Borsi úton, majd a Dácsián. Egy villamos megállónál aztán rendőrök fogták el, és vitték be. Kiszállt hozzá ugyanakkor a mentő és a csendőrség is. Az illető azt mondta, azért nincs rajta ruha, mert így született és így fog meghalni. Később enyhe kihűlés miatt rövid kezelést kapott, majd a megyei kórház pszichiátriájára vitték, ahova be is utalták. A magyarázat szerint a rendőrök és csendőrök azért szálltak ki, hogy a férfi nehogy erőszakosan viselkedjen a mentőkkel. Bravo, Cia Mule! Bravo neked, ember! Jó van. Akkor most beszéljünk egy picit erről az emberről. Szerintetek nem kéne kivégezni az ilyet? Szerintem de. Na jó van, azért egyrészt igaza van. Meztelenül született, de nem is kéne úgy meghaljon. Én is meztelenül születtem, ti is, meg mindenki. Mégsem több pucéran fog meghalni itt mindenki. Mondjuk régen az ős emberek úgy haltak meg, na, lehet, hogy ő azt hitte magáról. Én nekem tetszik a fekete-fehér is, meg ez is. Szóval ez a szépia, meg a fekete-fehérben tetszik még. Visszatérve erre a mesztelenre, hogy nézek van. Majd akarok így ebben a szépiában a húgommal közös videót csinálni márciussal. Csak nem tudom, hogy beleegyezne. Mert ugyanis azt mondtam, hogy nem lesz több, és lehet, hogy nem lesz több, mert ő nem akar. Én akarnék, esküszöm. De ő nem akar. Aj, basszus, amúgy az előbb keltem fel. Igen. Hogyha nem megy a suliba, ilyenkor kelek. Sőt, valamikor később. Na szóval akkor ez a meztelen ember biztos, hogy lehetett ilyen 40 éves körül, mert nagyon úgy nézett ki. Oké, elbasztos. Bocsika, hogy én itt társító, csak most keltem fel. És állandóan fel vagyok a Facebookon is. Mindig nézem az értesítéseket, meg amiket így érdekesnek találok, így megosztok. Ja, és a telómerre nem engedi letölteni a Mobbizent, és a végére meg egy jó hír, hogy majd ha németbe költözök, akkor majd kitalálom a módját, hogy legyenek élők adások is, mármint live-ok. Én szeretnék. Én nagyon-nagyon szeretnék, de nem tudom úgy, hogy. Majd megtanulom kezelni a gépet. Hát ugyanis nem asztali gépről fogok, hanem laptopról fogok majd. De lehet, hogy csak marad a telefon, és akkor. Na jó van, nem fárasztalak. És remélem nem zavarom azokat, akik most suliban vannak. Én nem vagyok. Nem.
héten nem megyek, szóval azoknak üzenem, akik suliban vannak, hogy hát sok sikert, hogy kibírják a tanárokat. És jó tanulást. Szivassátok a tanárokat, és írjátok le kommentbe, hogy ki hogy szivatta. Jó? És akkor nálam is lesz egy ilyen beszámoló. Na. Sziasztok!